Köszöntök mindenkit szeretettel! Ebben a videóban arról fogunk beszélni, hogy milyen jelei vannak az e-mailben érkező adathalász átveréseknek, és szlovákiai példákon keresztül fogjuk ezt megmutatni. Egy 62 éves lévai járásbeli nő kapott egy olyan e-mailt, amiben egy férfi az Egyesült Államok hadseregének katonájaként mutatkozott be neki, aki éppen az ENSZ munkatársaként Szíriában dolgozik. Ilyenkor azt szokott lenni, hogy először leveleznek, majd egyszer csak pénzügyi segítséget kérnek az illetőtől, és ugye ez a katona ugye azt mondta ennek a hölgynek, hogy ő szeretne Szlovákiába látogatni, ehhez ugye pénzt kell hagyni. A nő, az illető hölgy, aki ugye áldozata volt a csalásnak, ezt meg is tette, tehát befizette az összeget, viszont a banki alkalmazottnak lett gyanús a történet, és így megmenekült attól, hogy hatalmas összegeket ellopjanak tőle csalók, de nagyon-nagyon kell vigyázni az ilyen megható történetekkel, amikor például valaki bizalmába próbál valakinek férkőzni, bizalmat építenek ki az áldozattal, ez hetekig, hónapokig tartó levelezés után is lehetséges, majd jön a lényeg, hogy pénzt kérnek tőle bármilyen ürüggyel. Ez lehet akár érzelmi alapú zsarolás is. A következő ilyen egy e-mailben érkezett, egy hamis kifizetésről jött az e-mail. Nagyon-nagyon gyanús ez a 48 000 eurós összeg, amikor ilyet kapunk, azonnal gyanakodjunk, hogy átveréssel van dolgunk. Ugyancsak bevett trükkje a csalóknak, amikor e-mailben valamilyen adóvisszatérítéssel kecsegtetnek minket, egyszer csak a semmiből adóvisszatérítést kapunk. Hát ki ne szeretne adóvisszatérítést kapni, pláne a semmiből, és pontosan erre építenek a csalók, tehát itt egy dokumentumként álcázott fájlt kell letölteni, megnyitni. Ezeken szoktak lenni ilyenkor a kémprogramok, vagy pedig a vírus, amit a gépünkre telepítenek, és akkor a kémprogramok segítségével ellopják az adatainkat. Az adóhivatalok nem szoktak sosem csatolt fájlt küldeni, tehát ez nagyon-nagyon fontos látni. Tehát amikor valamiben nem vagyunk biztosak, kapunk egy ilyen e-mailt, ami látszólag úgy néz ki, mint a hivatalos lenne, de egyébként például a megszólítás, az általános megszólítás is lebuktató jel, mert legtöbb esetben bankok, adóhivatalok névre szóló megszólítást szoktak alkalmazni. Nem minden esetben, ezt hozzá kell tennem, de a legtöbb esetben igen, viszont letöltendő fájlokat, pláne nem exe fájlokat, amit el kell indítani, ilyeneket soha nem fognak küldeni. Hogyha valaki nem biztos ebben, mert ránézésre úgy gondolja, hogy lehet mégis az adóhivataltól jön, ilyenkor ne erre kattintson, hanem keresse fel az adóhivatalt a hivatalos csatornáin, ott vegye fel velük a kapcsolatot, és akkor ott azonnal meg fogja tudni, hogy valóban tőlük érkezett e-mail. Itt nem látszik, de a feladó e-mail címe szintén lebuktatójel lehet, mert nem az adóhivatal hivatalos e-mail címéről jön. Tehát mindig meg kell nézni a feladó e-mail címét. Ugyanez a séma ennél a levélnél majdnem ugyanúgy néz ki minden, és itt is egy linkre kell kattintani, ugye, további információkért nem szabad semmilyenre rákattintani. Itt ez szlovák posta nevében elkövetett csalásról van szó. Itt az e-mail cím gyanús lehet, mert hogy ez nem a szlovák posta hivatalos e-mail címe, bár nyilván emlékeztethet rá, de betűről meg kell nézni mindig a feladó e-mail címét, ahonnan érkezik. A megszólítás szintén eléggé gyanús ez a hely, nem valószínű, hogy hivatalos e-mailt ilyennel fogunk kapni, tehát ez is rögtön gyanús jel lehet. Idegen nyelvű szövegrészleteket is találhatunk az e-mailben, ezek utalnak arra, hogy itt egy nemzetközi átverésről van szó, az elköszönés ugyancsak szokatlan ebben az esetben, és utána, hogy az ember itt rákattint a küldött linkre, akkor egy hamis banki oldalra viszte, és itt van nagyon-nagyon nagy jelentősége annak, hogy mire kattintunk, tehát lehet, hogy ránézésre ugyanúgy fog kinézni az oldal, mint a igazi banki felület, viszont fent az URL az mindig lebuktathatja, mert az nem a hivatalos banknak lesz a honlapja. Itt is ugye a feladóként egy gyanús e-mail cím szerepel, a felhasználó pedig itt rákattint a linkre, akkor az egy gyanús oldalra fogja vinni, tehát ez az e-mail is egy átverés. Itt egyébként még a színek, tehát a megjelenést is figyelni kell, tehát a design is
kezdetleges amatőr megvalósításra utal, tehát minden ilyen részletet nézni kell. Egy csaló weboldalra visz, hogyha az ember erre rákattint, és adatait kell megadni, amit ugye ellopnak a csalók. Tehát nagyon óvatosan minden ilyen furcsa, ismeretlen címről érkezett e-maillel kapcsolatban. Ugyanez a kategória itt is küldenek egy linket, illetve csatolt fájlok vannak, semmiféle csatolt fájlt meg ne nyisson az ember, amikor ilyen e-maileket kap, tehát ez is abszolút a gyanús kategóriába esik. Bevett formula nem csak a posta, nem csak az adóhivatal, nem csak bankok nevében, hanem például itt a WebGlobe cég nevében kaptunk egy e-mailt, de ez nem a WebGlobe cégtől érkezett, és itt ugye egyszer csak a doménnév megújításáért fizetési felszólítást küld, ezzel nagyon-nagyon óvatosan kell bánni. Itt egy hamis banki lapra irányítanak, bankkártyaadatokat kell megadni, és látszólag 11 eurót kell csak befizetni, tehát ez egy ilyen baráti összeg, reálisnak tűnő összeg lehet mondjuk egy egyéves doménnévért, a valóságban viszont nem ennyit vesznek le a számlánkról, hanem adott esetben lepucolhatják a teljeset. Tehát nagyon-nagyon óvatosan kell bánni. Mindig meg kell nézni a feladó e-mail címét, illetve meg kell nézni a linket, ahová vinni akar. Tehát itt is például látjuk, hogy ennek az oldalnak nincs köze az eredeti WebGlobe honlapjához. Nagyon bevett az utóbbi idő, Disney+, Netflix nevében kapunk fizetési felszólítást, elutasított fizetéstől szóló e-maileket, SMS-eket, tehát ilyenkor ránk ijeszt. Tehát az érzelemkeltésnek a másik módja az, amikor ugye jó dolgok felkeltésének a vágya, a másik pedig, amikor ránk ijeszt, félelmet kelt, ez abba a kategóriába esik, amikor ilyet tapasztalunk, akkor azonnal gyanakodjunk. Mindig nézzük meg, hogy honnan érkezik, milyen linkre akar minket vinni, és láthatjuk, hogy semmi köze nincsen a Disney Plus-hoz ezeknek az e-maileknek, tehát nagyon-nagyon óvatosan kell ilyenekkel bánni. Összefoglalóan mit tudok mondani, ami túlságosan csábító, vagy túlságosan szép ahhoz, hogy igaz legyen, az a legtöbb esetben átverés. Ezt aranyszabályként lehet mondani. Ami érzelmeket kelt, ami ránk ijeszt, elutasítottak valami tranzakciót, veszélyben az előfizetésünk valamire, olyankor mindig azonnal gyanakodjunk, mert sok esetben az is átverés. A kritikus gondolkodást ezzel kikapcsolják, ránk ijesztenek, a csalók utasításainak megfelelően fogunk cselekedni, kikapcsol a kritikai érzékünk, ez nagyon-nagyon fontos, erre oda kell figyelni. Váratlanul érkezik valami, hirtelen egyszer csak adategyeztetésre van szükség, mindig gyanús, tehát ilyenkor figyeljünk oda. A feladó e-mail címét betűről betűre meg kell nézni, mert sok esetben nem a jelzett cég, szervezet hivatalos e-mail címéről érkezik, tehát ezt mindig nagyon meg kell nézni. A linket ugyanígy nézzük meg, amire kattintani kell, mert ez sok esetben nem a bank hivatalos weblapjára visz, hanem egy lemásolt oldalra, és ugye így lopják az adatainkat. Személytelen megszólítás, hey, hello megszólítás azonnal mindig gyanús, mert a legtöbb esetben azért névre szóló megszólításokat küldenek, és amikor bármiféle csatolmányt kell letölteni, megnyitni, azonnal gyanakodjunk, semmi ilyet le ne töltsünk meg, ne nyissunk, ha valamiben nem vagyunk biztosak, akkor keressük fel az adott céget a hivatalos csatornáin, és kérdezzük meg tőlük, hogy mi is a helyzet. Ennyit az adathalász e-mailekről és átverésekről. Remélem, hogy sikerül segíteni abban, hogy ki tudják védeni ezeket a kedves nézők. Köszönöm szépen a figyelmet!